Kisbabám mellett nincs időm DM-be járni. Rendeltem egy hatalmas szenzitív kokolinölblítőt. Ezt a mosógért most fogom kipróbálni először. Ez a Lenor illatgyöngy, pedig az aktuális kedvencem. Rendeltem egy másik illatot is belőle, hogy azért ne unjam meg. WC vízkioldóból, ez a pink a kedvencem. A férjem kapott tusfürdő és dezodor utánpótlát, illetve megláttam, hogy ez a sampon Old Spice illatú, szóval ezt is megrendeltem neki. Magamnak ezt a Dove tusfürdőt rendeltem, imádom az illatát. Szokásos szájvíz. Rendeltem egy új nyelvkaparót, de mivel kék színűt küldtek, ez a bencéle. A nagyobbik lányomnak fogkrém és sampon. Én pedig kipróbálom ezt az új dezodor krémet a Dove-tól. A WC papírról a videó eltűnt, de rendeltem azt is, illetve zsepit és nedves WC papírt is, illetve saját márkás törlőkendőket. A kedvenc chipsemből is rendeltem több darabot. Az egyikük szegény nagyon megsínlett az utazás. Rendeltem még a szállítógépbe illatosító kendőket, illetve egy ilyen mosógép tisztítót. Találtam még egy chipset, és a jól bevált marhaepe szappan nem maradhat ki. Ez a testradír is újdonság. Isteni illata van. Már ki is próbáltam, és nagyon meg vagyok elégedve vele. Ahogy ezzel a testápolóval is. Alapjáraton szolizni szoktam, de ez egy nagyon jó kis ránsegítés. Rendeltem még nyári illatosítót. És a szokásos illatosított szemetes zsákot. És mivel volt kuponom a dekor kozmetikai termékekre, rendeltem pár új sminkecsetet, kivéve a szemöldök ceruzát a végén. Az már nagyon jól bevált, nem először veszem újra. És ajándékba kaptam egy mosóparfüm tesztet, és egy Axe férfi dezodor tesztert is.